Bemutatjuk a Derék című bűnügyi sorozat filmjét. A kakukk tojás. Horre úr! Horre úr! Hallom, nem vagyok süket. Jöjjön be gyorsan! Mi történt? Valaki felhívott minket telefonon, és csak nyög, nem szól. Hogy? Ki nyög? Azt én sem tudom. Halló, itt Horre. Ki beszél? Ursula? Te vagy az? Ursula, mégis mi történt? Egy szót sem értek, de hogy beszélsz? Történt valami? Honnan hívsz most? Hogyan? Megsebesültél? Mi történt? Hol vagy most? Beszélj lassabban és érthetőbben! Hol? Pestalozzi Strasse. Mit keresel te a Pestalozzi Strasse-n? Igen, 5/B. Harmadik emelet. Weinmann. Ursula! Ursula! Már nem válaszol. Ursula! Megvan a minőségbiztosítás? Nem most, várjon egy percet! Horre úr, mondja el, hogy mi történt. A feleségem. Valami baja esett. Azt hiszem, megsérült vagy... Megsérült? A hangját alig lehetett hallani. Azt mondta... Igen? Próbálja meg elérni a bátyámat. Azonnal jöjjön a Pestalozzi Strasse-ra. A házszám 5/B, harmadik emelet. Valami történt a feleségemmel. Már is hívom, Horre úr! Hívjon orvost és rendőrséget, én már is indulok! Orvost és rendőrséget? Igen, mert megsebesült! Mégis mi történt? Én sem tudom. Azt mondta, hogy baja esett. Horre úr! Ki beszél, kérem? Á, Ventasszony, igen, mi történt? Micsoda? Lassabban, kérem. Nyugodjon meg, így a felét sem értem. Mi? A felesége? Ursula? Igen, az előbb telefonált, állítólag baja esett. Megkértek, hogy hívjam fel önt, egy orvost és a rendőrséget. Jó, de mi történt? Valami biztosan... Mi a pontos cím? Pestalozzi Strasse. Miért a Pesta... Igen. Jó. Rendben, már is indulok. Menj, hívd az orvos, doktor Steffen. Benne van a szám. Megkaphatnám végre a papírokat? Nem most. Halló? Rendőrség? Ursula! Ugye a mentő volt? Weinmann lakás? Mi történt? Nem tudom. Csak kaptam egy telefont a feleségemtől. Segélyhívást. És ezt a címet adta meg. Nem nyitnak ajtót. Miféle lakás ez? Nem tudom. Ki az a Weinmann? Az a feleségem lánykori neve. Ez a felesége lakása? Nem tudom. De ha ez az ő lakása, akkor a mai napig nem tudtam róla. És ezt a címet adta meg? Igen. Megnézem, hogy van-e házmester. Van itt házmester? Igen, lent a földszinten. Müllernek hívják. Megyek, felhozom. Itt már nincs mit tenni. Beszólok. Ismeri ezt a nőt? Igen. Ő Weinmann asszony. Nem. Ő Ursula Horre. A feleségem.
Istenem, mi történhetett itt? Mi történhetett itt? Ne érjen semmihez. Jó. És kérjem, hagyja el a lakást. Jöjjön velem. Üljön le egy kicsit. Igen, a gyilkossági csoportot. Pestalozzi Strassa 5B. Weimann lakás. Jó napot. Mi történt itt? Valakit meggyilkoltak. Kit? Miért? Ki lakik itt? Hogy kicsoda? Egy kis cafka lakott ott fel. Ne mondd ezt, ne avatkozz bele! Ki maga? És mit keres itt? Ő az öcsém. Telefonon hívtak, hogy jöjjek ide. Mi történt? Mi történt? Mondd már! Ursula meghalt. Meghalt? Ott van bent az ágyon. Jó van, nyugodj meg. Megnézhetem? Igen, de ne nyúljon semmihez. Jó. Estét. Jó estét, harmadik emelet, nyitva az ajtó. A feleségem nem volt prostituált. Ki mondta ezt? Hogy jut eszük be ilyesmi? A lakók mondták a házban. Mit tudnak az emberek a feleségemről? Talán többet, mint maga, ha hinni lehet. Magának teljesen elment az esze. Eberhard! Nyugodj meg és gondolkozz. Mind gondolkozzak? Hogy ez miféle lakás? Én nem tudtam róla, hogy Ursulának itt van lakása. Te tudtál róla? Nem. Jó estét, szervusz Harry. Szervusz Stefan, úgy néz ki, hogy a következő történt. A nő fölhívta a férjét, hogy megsebesült, csak nyögött, alig lehetett érteni. Segítséget kért a férjétől, és megadta a címet, amit ő nem ismert. A férj értesítette a rendőrséget, és rögtön idejött velük együtt. A lakást kinyitották, és itt találták a feleségét, ahol most fekszik. Telefonbeszélgetés közben halt meg. Igen, kiabáltam, hogy Ursula mi történt. De hirtelen csend lett. Halálos csend. És már sem a nyögést, sem a lélegzetét nem hallottam. Éreztem, hogy valami szörnyű dolog történt. Megkértem a titkárnőmet, hogy azonnal hívja fel a bátyámat, a rendőrséget, a mentőket. És aztán elindultam. Biztos voltam benne, hogy valami szörnyűség történt. Tehát csak annyit mondott, hogy megsebesültem, és... Hogy segíts. Ezt mondta. Nem utalt semmire, nem említett nevet? Nem volt olyan állapotban. Még akart mondani valamit. Próbálkozott, de... Ez volt a benyomásom. De aztán jött az a szörnyű csend. Horre úr, időközben megállapítottuk, hogy a felesége valóban prostituált volt, méghozzá regisztrált, részt vett az előírt vizsgálatokon is, és mindenről nem volt tudomása? Nem. És nem is hiszem el. Képtelen vagyok elhinni. Mióta voltak házasok? Csak fél éve. Vagy úgy, szóval fél éve. Igen, Majorkán ismerkedtem meg vele nyaralás közben. Nem árulta el, mivel foglalkozik? Hol lakik? Azt mondta, titkárnő és Düsseldorfban lakik. És nem nézett utána? Nem, miért tettem volna? Hol házasodtak össze? Itt, Münchenben. Ahhoz kellett hozni a papírokat. Hozott is. De azok rendben voltak. Minden rendben volt. A feleségének vannak rokonai? Csak az anyja él Düsseldorfban. A feleségének Münchenben volt egy másik lakása, és ezt elhallgatta ön elől? Igen. Nem tudtam róla. Nem kaphatna valamit inni? Teljesen kikész. De természetesen. Egy konyakot hozzatok, légy szíves. Mi a foglalkozása, Horre úr? Technikusként dolgozom. Önt ma délben hívták fel, igaz? Igen. Vent asszony, az öcsém titkárnője telefonált, és ő mondta, hogy baj történt. Ismételjel pontosan mit mondott? Hát... Azt, hogy a sógörnöm oda telefonált, és hogy megsebesült. De pontosan nem tudja, mi történt. Az öcsém kérte meg, hogy értesítsen, és hogy menjek a Pestalozzi Strasséra. Ezt is tettem. Köszönöm. És az, amit itt megtudtam, engem ugyanúgy meglepett, mint az öcsémet. Nem is tudom elhinni, ez
soha nem gondoltam volna, hogy Ursula. Tehát sejtelme sem volt róla? Egyáltalán nem. És a Pestalozzi-strasse színévű lakásról? Meg kellett néznem a térképen, hogy egyáltalán hol lehet ez az utca. Elnézést. Hazavihetem az öcsém? Hogy ne vigyek. Hihetetlen történet. Az ember nyaraláson megismer egy nőt, fülig beleszeret, elveszi, prosti kerül a családba. A kérdés az, hogy hogyan lehet észrevenni. Igen, valóban ez a kérdés. Találtál valamit? Épp a bankszámla kivonatokat nézem át. A nőnek két számlája volt. Az egyiket megszüntette, miután fél éve levett róla 50 000 márkát. Fél évvel ezelőtt? Akkor ment férhez? Azt a pénzt vitte a házasságba. Mi van a másik számlával? Nincs sok rajta, semmi mozgás, se befizetés, se levétel. Abból kell kiindulnunk, hogy továbbra is aktívan tevékenykedett. Igen, minden bizonnyal. Készpénzt nem találtatok? Nem. Se feljegyzéseket, se bejegyzéseket, esetleg neveket, telefonszámokat? Nem, semmi személyes nem volt nála, a bérleti szerződést kivéve, ami most jár le. Ezt mikor kötötti? 2 éve. Egy pillanat türelmet. Stefan? Igen? Egy nő van a vonalban. Ismeri Ursula Weimant. Kolléganők lehettek. Most hallotta a hírt, és beszélni akar velünk. Akkor végre beindul valami. Jó napot! Nem beszéltük meg, miről ismerem meg magukat, de nem is volt rá szükség, úgy is lehet igen. látni. Ennyire egyértelmű? Mondja csak, mi ez itt? A szabadidőközpont minden földi jóval. Ó, és maga az egyik földi jó? Igen, az vagyok rá. Én nának valamit? Ha nem pesgő, maga mit iszik? Én egy puncsot. Puncsot? Mi maradunk a sörnél? Egy puncs és 2 sör. Hű, szörnyű meleg van itt. Akkor vetkőzzenek le. Köszönjük. Erre tessék. Na gyere, vetkőzze te is. Jó van. Tessék. Köszönjük. Nem kell mindenkinek hallani, amit mondani akarok. Ebben igaza van. Úgy volt, hogy találkozunk Ursulával itt. Mivel nem jött el, próbáltam hívni, de foglalt volt. Amikor 1 óra múlva is foglalt volt, felhívtam a házmestert, akitől megtudtam, hogy Ursulát meggyilkolták. Igen. Hol feküdt? Az ágyon. És fel volt öltözve? Igen. Barátnők voltak? Igen. Kollégák is? Igen, ha úgy tetszik, bár én itt dolgozom, de Ursula nem, ő a lakásán fogadott vendégeket. Bizonyára tudja, hogy férjnél volt. Igen, tudom, mindent elmondott nekem. Hogy nyaraláskor megismerkedett Horréval, és hogy összeházasodtak. A templomban. Ott álltam hátul, és azt gondoltam, minden jó neked. Egy újabb lány, aki megpróbálja. Mit próbál meg? Kitörni ebből a munkából. Jól megszervezte az egész Düsseldorf kérdést, hogy ott lakik az anyjával együtt. Igen, igen, tudunk róla. Még pénzt is vitt a házasságba. A férje akkor indította el a céget, szüksége volt a pénzre. Minden a legnagyobb rendben volt. Pontosabban csak lett volna. Mi nem volt rendben? Nos, a lakást azért megtartotta. Miért tartotta meg? Mivel... Az 50 000 márka, amit a férje a vállalkozásába ölt, nem volt elég. Ezért aztán tovább csinálta? Mondtam is neki, hogy őrült vagy. De azt felelte, hogy nem csinálja sokáig, csak 1-2 vendéget tart meg. Párszor egy héten. Szükségük volt a pénzre, mert gondok voltak a cégben. Azt mondja, hogy a férje tudott róla? Jaj, de hogy ez volt a lényeg, hogy nem tudhatta meg. Nem is sejtette. Ezért mondtam neki, hogy ne csinálja. De segíteni akart neki. Pedig tudta, hogy kockázatos. Miért volt kockázat? Hát Horré családja miatt. Mikor megláttam őket a templomban, egyben biztos voltam, hogy nagy baj lenne, ha kiderülne, milyen kakuktojás került a családi fészekbe. Amilyen kispolgári népség. Nos, elárulná a konkrét okát, hogy miért hívott minket? A konkrét okát. Pár napja Ursula eljött hozzám, és azt mondta, hogy nagyon félek. És hogy szerinted már tudják, valahogy megtudták, de ő sem tudja, hogy hogyan... Egész pontosan mit mondott? Hallotta, hogy mit mondtam?
Hirtelen az az érzése támadt, gyanította, hogy valahogy rájöhettek. A férje? A férje, mindenki, az egész Horre család. Jó napot, a bűnügyi rendőrségtől jöttünk. Horre úr itt van? Igen, már is szólok neki, hogy itt vannak. Ne, várjon egy pillanatot. Ön ugye Vent asszony a titkárnője? Igen. Ön fogadta Horre asszony telefonhívását? Igen. Eddig csak azt hallottuk, amit Horre úr mondott. Elmesélné nekünk? Tessék. Köszönjük. Nos, tehát... csöngött a telefon, és én felvettem. Először nem értettem semmit, csak nyögéseket hallottam. Semmi más? Nem mondta el, mi történt? Nem. Mint mondtam, csak nyögést hallottam. Rögtön hívtam Horre urat. Hol volt Horre úr? Az udvaron. Azonnal bejött. És egyértelmű volt, hogy a feleségével beszélt. Teljesen kétségbe esett. Zavarhatok egy percre? Nem, most nem. Jól ismerte Horre asszonyt? Itt volt az íróasztala. Ő is itt dolgozott? Délelőttönként. Horre úr nem akarta, hogy egész nap az irodában üljön, de minden délelőtt ott üldögélt. A délutánt hol töltötte? Oda fent a lakásban, vagy elment vásárolni, vagy teniszezni. Teniszezett is? Igen, vagy úszni ment. Aha. Milyen volt a viszony a férje is közte? Nagyon jó. Hiszen még csak fél éve, hogy összeházasodtak. Az utóbbi időben nem változott a kapcsolatuk? Hogy változott-e? Igen, volt nézeteltérésük, vitáik. Nem, vagyis én nem tudok róla. Mindig nagyon kedvesek voltak egymáshoz, ők különösen kedvesek. Tudják, manapság nem sok ilyet látni. Ők tényleg szerelmesek voltak egymásban. A Pestalozzi Strasszén lévő lakásról nem tudott? Nem. Most már szólhat Horre úrnak, hogy itt vagyunk. Rendben. Mit keresünk még itt? A prostikat mindig a kuncsaftok ölik meg. Most is így lesz. Még alig tudunk valamit. Jó napot. Jó napot. Jó napot. Megkértem Vent asszonyt, hogy maradjon kint. Jó lesz? Igen, persze. Megtudtak valamit? Nem semmit, de lenne pár kérdésem. A felesége 50 000 márkát hozott a házasságukba. Igen. Nem mondta, honnan van a pénz? Állítólag az apjától örökölte. És beletette az ön cégébe? Igen, az enyém volt a cég. Úgy vettem meg. De nehézségei adódtak. Igen. A felesége tovább is segítette. Hogyan? Úgy értem, milyen gyakran, mennyi pénzzel? Ő minden héten adott egy kis pénzt. 1000-2000 márkát. Nem mondta meg, honnan van a pénz? Értékpapírokat váltott be. Düsseldorfban. Most már tudom, miféle pénz volt. Természetesen tudom. Abból, hogy eladta magát. A lakásuk itt van a házban, igaz? Igen. Egyel feljebb. Megnézhetjük? Hát, ha találunk valamit a felesége holmia között, ami tovább segíthet. Mi lenne az? Jegyzetek, feljegyzések, levelek, telefonszámok, ugye érti? Igen, értem. Jöjjenek velem. A bátyám és a szüleim is itt vannak. Az minket nem zavar. Ők a szüleim. A bátyámat már ismerik. Az urak a rendőrségtől jöttek. Jó napot! Jó napot! A rendőrség a fiam lakásában? Ez megrázott minket. A feleségem és én szóhoz sem jutunk. Amióta meghallottuk, milyen hihetetlen dolog történt. Gyilkosság, már önmagában ez. Ráadásul még az is, hogy a fiam felesége prostituált. Több már nem is kell, hogy porbasújtson egy családot. Épp most kérdeztem a fiamtól, hogy ez az újságba is bekerül. Hogyan? Neveket is említenek? Nyugodj meg, apa. Neveket nem fognak megírni. Abban nem vagyok biztos. Lehet, hogy nevet nem említenek, de olyan pontosan leírják a körülményeket, hogy mindenki tudni fogja, hogy ez csak Horre lehet a szállítmányozó. Nézzenek csak rá, szinte megsemmisültünk. Az egész család porigalázva, rémes. A feleségem jótékonykodik.
Nekem is van néhány tiszteletbeli címem. Mit csináljak velük? Nem adhatom vissza egy szajha miatt. Mikor szereztek róla tudomást, hogy a megyük prostituált? Hogy mikor? Hát ma? Igen, még nincs két órája. Nem is gyanakodtak? Ha gyanítottam volna, azonnal kihajítom, az biztos. Nem a maga felesége volt? Tessék? Maga is csak ma értesült róla? Igen, csak ma. Önnek is felteszem a kérdést. Még egyszer? Még egyszer. De miért? Feleljen a kérdésre. Önök közül tudta valaki korábban, vagy sejtette, hogy Ursula Weimann prostituált volt? Hallottam, mit mondtunk. Fogalmam sem volt. Akkor szedhette volna a sátorfáját. Igen, ezt nem kétlem. Akkor most megkérdezhetném, hol tartotta a felesége az iratait? Hogyne. Köszönöm, gyere, Harry. Maga már átnézte? Nem nyúltam semmihez. Akkor jó. Amúgy mit keresnek, uraim? A tettesre utaló gyomokat. Akkor sok szerencsét. Ha a lányt egy vendége ölte meg, azt nehéz lesz tisztázni. Felejtsd el az egészet. Egyfolytában a család jár a fejemben. Csak mert a kollégina azt mondta, hogy a lány félt valamitől. Á! Ursula Horre egész pontosan azt mondta. Félek, hogy mindenre rájöttek. Jó, rendben. Tételezzük fel, hogy a család megtudta. De ezért még nem ölik meg a lányt. Elzavarták volna. Az biztos, méghozzá azonnal. De nem gondolhatod komolyan, hogy egy családnék, hogyha ilyen korlátolt is, gyilkosságot kövessen el? Nem tudom. Megnézted magadnak az apát? Igen. Nem nevezném őket ideális szülőknek, mert hogy gyilkolnának. Felindulásból sem? Hát, holnap megint megnézzük magunknak a családot. Méghozzá alaposan, szép sorjában. Jó napot, Horre úr! Jó napot! Jó napot! Kicsit meglep a látogatásuk. Történt valami? Nem, semmi. Elnézést kell kérnem, hogy itt zavarjuk. Van ránk néhány perce? Meg kell kérdeznem a mérnökömet. Mondjam, hogy a rendőrség keres? Inkább mondja azt, hogy családi okok miatt. Hirtelen haláleset. Pillanat türelmet. A fékre segítőt rákapcsoltátok? Igen, rá volt kapcsolva. Tarthatnánk 10 perc szünetet? Gáznak semmi nyoma. Semmi. Miért? Számítottál rá? Harry, ha ennek a családnak bármi köze is van a lány halálához, akkor ez az ember tudja. Gondolja a telefonbeszélgetésre. Az öccse kétségbe esett, hogy a feleségének baja esett, és a telefonban halt meg. Erről mit csinál? Még a rendőrség előtt felhívja a bátyját. Ez arra enged következtetni, hogy különleges kapcsolatban áll a testvérével. Menj nyugodtan! Jó. Van egy pár percem. Mit csinálunk? Kicsit beszélgetünk, lehetőleg zavartalanul. Hol lehetne? Az irodában. Jöjjönök. Jó, rendben. Miről van szó? Ahogy hirtelen ott álltak, azt gondoltam, megtalálták a gyilkost. De bizonyára nem így van. Tényleg nem, de találkoztunk a sógornője egyik kolléganőjével. Kolléganőjével? Igen. Vagy úgy? Aki szintén prostituált? Igen. Szintén. És azt állítja, hogy a sógornője néhány napja hirtelen félni kezdett. Félni? Mitől? Elképzelhető, hogy attól, hogy a családja megtudta, hogy ő tulajdonképpen prostituált. Igen. És lehet tudni, kit említett meg ezzel kapcsolatban? Az öcsémet? Nem, a családról beszélt általában. Ez mit jelentsen? Úgy értem, mire következtetnek ebből? Hogy a gyilkos a családomban keresendő? Nem, én arról beszéltem, hogy a sógornője félt a családtól. Vagy úgy? Na jó, majd gondolkozom rajta. Foglaljanak helyet. Köszönjük.
Mégis ki jöhet szóba? Az első az öcsém lenne, de ő kiesik. A második én lennék. Sajnos én is kiesek. Hogy? És miért sajnos? Ez aztán a jó kérdés. Azért, mert van alibim. És a szülei? Látták mindkettőjüket. Polgári nézeteket vallanak. És apám tűzön vizen át tartja magát a nézeteihez. Ő biztosan nem volt. Mondja csak. Lehetségesnek tartaná, hogy az apám? Hogy az apám egy családi problémát ilyen módon intézne el? Mivel foglalkozik az apja? Már nyugdíjas, de vasutas volt. Most kikötőmester egy csónakházban a Starnbergtónál. Javaslok valamit, uraim. Délutára szabaddá teszem magam, és elmegyünk a szüleimhez. Ez felettébb jó javaslat. Ráadásul ma a nagybátyám is ott van. Mindenki ott lesz a családból. Vagyis az összes megrögzött kispolgár. Hol áll a kocsijuk? Kint a kapu előtt. Akkor én előre megyek. Jöjjenek utánam. Rendben. Óvatosan. Most. Jó, mehet tovább, ez az. Nem kell kapkodni. Most már. Apa. Jöhet befelé. Apa. Igen? Itt igen. A rendőrség, téged keresnek. Jó, mindjárt megyek. Na, emeljük be. Ez az, lassan. Jó, jó, jöhet be. Ez az, nem kell mindjárt kapkodni. Jön. Vigyelj oda. Apám nagyon kíváncsi. De mindenkit meg akar félemlíteni. Nem nagyon kedveli az édesapját. Nem. Szívesen megnézném, hogy elsápad. Hogy ezzel is visszafizessek neki. A gyerekkorom nem volt valami jó, tudják? Apának borzalmas volt. Csak egy dolgot élvezett. A verést. Jó napot, Hore úr! Beszélni akarnak velem? Igen, kérdezni szeretnék valamit. Hol volt 3 nappal ezelőtt délután 2 óra körül? Ő kérdezi, apa, nem én? 2 óra körül? Miért éppen 2 óra körül? Akkor halt meg Ursula. Kíváncsiak, van-e alibid, apa? Erre én is rájöttem. Nem zárják ki, hogy esetleg te lehettél a gyilkos. Kinek ment el az esze? Ez pusztán rutin kérdés. Mi rutin kérdés? Mi az, hogy rutin kérdés? Igen. Az ilyesmit mindig komolyan veszik. Engem is megkerestek az üzemben. Kikérdeztek a családi kapcsolatokat illetően. Tehát megismételnénk a kérdést. Hol volt 3 nappal ezelőtt 14 óra körül? Hát én... Nem érdekes, apa. Itt voltál... Hiszen mindig itt vagy. A munkások minden bizonnyal láttak. Nem, biztos, hogy nem láthattak. Miért nem? Mert kim voltam a tavon a csónakkal horgászni. Tehát ez azt jelenti, hogy nincs tanúja. Nem tudom, látott-e valaki. És azt sem, hogy ki lehetett az. Nem szoktam másokkal foglalkozni. Ez kellemetlen, apa. Miért lenne kellemetlen? Mikor evezett ki a csónakkal, és mikor jött vissza? Ebéd után úgy 1 óra körül eveztem ki, és 3 órakor jöttem vissza. Mi jogosítja fel, hogy megkérdőjelezze az alibimet? A meggyilkolt menye azt mondta az egyik közeli ismerősének, hogy nagyon fél a családjától. Valóban? Igen. Szóval fél tőlük. Okkal. Kimerem mondani, jó oka volt rá. Mit gondolnak, mit csináltam volna vele, ha tudtam volna? Ha idejében megtudtam volna. Azt kapta volna, amit bizonyára igen keveset az életében.
verést. De sajnos nem tudta meg idejében. Nem. Uh-huh. Van még kérdés? Igen, lenne még néhány. Váradjanak be. Jó. Csak hogy megérkeztél, szervusz. Gyere gyorsan. Itt van nálunk a rendőrség. A rendőrség? A gyilkossági csoporttól. Erich alibiére voltak kíváncsiak. Az alibiére? És nincs neki. Kint volt horgászni a tavon. Többet nem tudok mondani. Ő a nagybátyám, Siegfried. Már hallottam, az urak a gyilkossági csoporttól. Igen, ez így van. Nem hihetetlen egy eset. Az ember elmegy az unokaöccse esküvőjére egy templomba. Képzeljék csak el. És tanulja lesz, hogy feleségül vesz egy kis cafkát. Nem csak, hogy láttam. Én voltam a tanúja. Én elleneztem ezt a házasságot, nem emlékszem, mit mondtam? Anyaráláson szedte fel. Nem tudni, ki a lány, honnan jött és mit csinál. Az anya Düsseldorfban van. Miért nem jött el megnézni a családot, ahová a lánya beházasodik? Miért nem jött el az esküvőre? Nem ment el az esküvőre? Nem. Állítólag beteg volt. De jól tudta, miért nem jött el. Nem merte odatolni a képét. Tehát maga volt a tanuljuk? Igen, sajnos. Önnek mikor jutott tudomására, hogy úzul a prostituált? Mikor telefonáltál? 3 napja, miután megtörtént a dolog. Teljesen ledöbbentem. Hol lakik és mi a foglalkozása? Vidéken lakom és van egy kis állatkereskedésem. De miért fontos ez? Magát is megkérdezem, hol volt 3 napja. Délután úgy 2 óra körül. Igen, ha bátyámat megkérdezt engem, miért ne? Az üzletben voltam, akkor van ebédszünet. Uh-huh. De 2 órakor megint kinyitok. Maguk itt keresik a gyilkost? A családunkban? Hallottad? Amúgy nem szólhatunk érte. Ha én előbb megtudtam volna, legszívesebben kitekertem volna a nyakát, vagy... Hogy is csinálták? Egy lámpatartóval. Egyáltalán lehetséges. Hadd próbáljam ki. Ne csináld már, légy szíves. Mondom, hogy ne tedd. Miért csinálod ezt? Bocsáss meg, ne haragudj, eltört. Nem is történt semmi. De működik. Megy a dolog. Szép kis súlya van. Főzök egy kávét. Mi nem is zavarnánk tovább. A viszontlátásra. Viszontlátásra. Nem tudsz szabadulni a családtól? Nem. Mondj legalább egy okot. Több is van. Az apának nincs alibije. Lehet, hogy tényleg csónakba ült. Igen. Elment a következő öbölig, ott hagyta, elutazott Münchenbe, az fél óra oda, fél óra vissza, majd pedig csónakkal visszatért a horgászásból. De ez csak puszta feltevés. Igen, tudom. De ha valaki ennyire tele van gyűlölettel, ahogy az öreg Horre és a fivére, akkor... Jaj, annak, akik kitöltik a bosszújukat. De nincs rá okunk, hogy vádat emeljünk. Miért tennénk? És mivel? Semmi kifogásom ellene. Hogy más úton is elinduljunk. Mindjárt holnap reggel. Ön Ursula Weimann üzenetrögzítőjét hallja. Ha ön Ursula Weimann ismerőse, akkor kérem, jól figyeljen ide. Itt a rendőrség beszél. Ursula Weimannt meggyilkolták. Mindenki együttműködésére szükségünk van, akik ismerték Ursula Weimannt. Teljes diszkréciót biztosítunk. Arra kérjük, jelentkezzen a következő telefonszámon. 21-41. Ez a körzetszám. 65-74-es. Ha névtelen szeretne maradni, mondja el erre a rögzítőre azon észrevételeit, amelyek fontosak lehetnek a számunkra. 30 másodperc áll rendelkezésére. Kérem, kezdjen el beszélni. Ha valaki jelentkezik, megeszem a kalapom. Várd ki a végét. Te jelentkeznél? Én igen. Ha családod lenne? De nincs. Na igen. Ez hallott dolog, most megmondom. Én megyek is, minden rendben. Köszönöm, Brown úr. Harry, ez a nő nem hétköznapi utcalány volt. A kuncsavcsai sem voltak átlagosak. Nem, nem hiszem, hogy átlagos vendégköre hát, volt. Hát nem tudom.
Nem veszük fel? Nem, hadd csak. Át kell gondolnia, mit tegyen. Szerintem jobb lenne. Ne kapkodj! Adj neki időt! Ha beleszólsz, megijed és biztos leteszi. Harminc másodperc áll rendelkezésére. Kérem, kezdjen el beszélni. Lehallgatják, igaz? Türelmesnek kell lennünk. Hagyd már, fiam. Tartanunk kell magunkat. Türelmesnek kell lennünk. Jó napot. Családi kupak tanács? Mi ügyben jött már megint? Mint eddig, a családjukban történt haláleset miatt. Családunkban? Maga még tréfál is velünk? Nem, a menye gyilkossági ügyét vizsgálom ki. Az a nő soha nem volt a menyem. A családnak ahhoz a nő semmi köze. Nem tartozik hozzánk. Ön így gondolja? Természetesen. A fiát kérdeztem. Miért van most itt? És maga miért? Ez nagyon egyszerű, a bátyám hívott. Látom, nem tudja, mi történt. A sajtó természetesen rég kiderítette, hogy ki az az Urzula H. A fiamat lerohanták az irodában, még engem is. Engem is felhívtak, hogy igazi, hogy kurva van a családunkban. Éppen erről beszéltünk, hogy mit lehetne tenni, hogy fogadjunk-e ügyvédet, aki a család nevében elhatárolja magát. Minden esetre a fia előbb vegye le a fekete öltőt. Én is ezt mondom neki, az elejétől fogva ezt hajtogatom. Miért vetted fel? Semmi okod rá, semmi alkalom, még csak az kéne gyászolni. Nem szerette, igaz? Nem. Amúgy mit akar? Miért jött ide? Mutassa meg nekem, merre horgászott. Jó, jöjjön velem. Ennyire meghazotta az a nőcske. Egy emberről van szó, akit megöltek. Csodálom, hogy nincs hatással önre. Van a rendőr. Tehát az a dolga, hogy rendet tartson. És nem csak rendet, hanem az erkölcs betartását is. Vagy rosszul látom? Ezt hogy érti? Az erkölcs betartásával mire céloz? Mit akar ezzel mondani? Hogy tulajdonképpen semmi jelentősége, hogy feltárnak-e egy gyilkosságot, vagy sem. Semmi jelentősége? Igen, ezt mondtam. Kell, hogy legyen különbség egy szajha és egy család között, amelyik soha nem követett el semmi rosszat. Na igen, ez egy széles körben elterjedt nézet. Mondja, ezzel most javaslatot akar tenni nekem? Mindössze ösztönözném, hogy gondolja át a dolgot egy kicsit. Gondoljon csak bele, milyen fondorlatosan csapott be minket a nő. Gondolja hát az egészet, gondolkozzom. Mit gondoljak át? Hogy helyes dolog-e, ha egy becsületes család nyomába ered, ahogy maga teszi most. Tessék, itt horgáztam. Jó, akkor evezzünk ki a partra. Tudni akarom, látta-e magát valaki? Jó, jó, atya. Van a libie. Látták, mikor horgászott. Akkor kiúszhatjuk. Te is kérsz? Igen, kérek. De akkor is. Biztos közük van az ügyhöz. Képzeld el, ott álltak Horre, az apja, a nagybátyja, köszönöm, beszélgettek, kivesézték a helyzetet, aztán észrevettek, és igen, hirtelen zavarba jöttek, idegesek lettek, és nem. Maradok annál, hogy a család ölte meg. Tessék, Klein. Ki az? Úgy tűnik, az üzenetrögzítőt bevált. Igen, itt Derek. Igen, értem. Szeretne idejönni, vagy? Jó, rendben van. Már is indulok.
Most hallottam az üzenetrögzítőről, mi történt. Tudja, ismerem a lányt, mert én az egyik vendége vagyok. Értem. Szeretnék elmondani önnek valamit, és elég sürgős a dolog. Szeretne ide jönni? Nem, maga jöjjön ide. A nevem Stössl, Lindenstrasse 5, Grünwald. Most tud jönni? Jó, rendben van. Hát akkor indulás. A következő kereszt utcánál balra. Húzódj le balra, azt hiszem ez lesz az. Igen, az 5-ös szám. Tessék, ki az? Derrick felügyelő vagyok. Már is megyek. Jó estét, Stössl. Jó estét, Stössl úr, a kollégám Klein. Mondja csak, itt beszélgessünk? Nem, jöjjenek csak, uraim. Köszönjük. Erre tessék. Köszönjük. Lili, bemutatom Derrick urat és Klein urat, a feleségem. Jó estét. Jó estét kívánok. Jó estét, uraim. Hát figyelek a szobádba, Lili. Nem. Tudod, hogy nagyon érdekel a dolog. Szeretném hallani, amit beszélsz az urakkal. Jó, de ehhez magyarázatot is kell fűznünk. Csak nyugodtan. A feleségem tud róla, hogy néha-néha felkeresek egy fiatal lányt. Vagyis Ursula Weimant. Az ő hozzájárulásával. A beleegyezésemmel, igen. Az én kívánságomra. Ennek oka... Az én fizikai állapotomnak köszönhető. Baleset érte 4 évvel ezelőtt. Igen, értem. Mikor hallott róla, hogy Ursula Weimann meghalt? Én olvastam az újságban. Ismertem a nevét, és nagyon megrázott a hír. A férjem pár napra elutazott, és csak tegnap este érkezett haza. Elmondtam neki, de nem akarta elhinni. Azonnal oda telefonáltam. Akkor hallottam az üzenetet, amit önök hagytak. De ma délig nem volt okom rá, hogy jelentkezzem. Most már van? Igen. Ma délben kaptam egy névtelen telefont. Egy férfi akart megzsarolni. Megzsarolni? És mit mondott? Hogy én a vendége vagyok egy prostituáltnak, Ursula Weimannak. És hogy a birtokában vannak bizonyos feljegyzések, és azt kérdezte, mennyit érne meg nekem. Már éppen le akartam tenni, amikor eszembe jutott, hogy a telefonáló talán egy gyilkos. Nagyon jó, folytassa. Ezért beszédbe elegyedtem a férfival, és megkérdeztem, mit akar. 10,000 márkát szeretne. És ön beleegyezett? Igen. Az utolsó hívást 1/2 órája kaptam. Azt akarta, hogy a pénzt tegyem egy borítékba, amit aztán tartsak a kezemben, és induljak el a temető irányába. Ő pedig majd valahol odajön hozzám. De figyelmeztetett, hogy a rendőrséget hagyjam ki. Mikor kell indulnia? Este 10-kor kell kilépnem a házból. Tehát úgy 5 perc múlva. Tehát megismerni esetleg a férfi hangját? Nem, szinte érthetetlen volt, ahogy beszélt. Zsebkendőt tartatott a szája. Fiatal vagy idős, azt meg tudja mondani? Nem. Telefonálhatok? Hogyne, természetesen. Köszönöm. Semmi oka nincs, hogy féljek. Nem félek. Megtettünk minden szükséges előkészületet. Amint elhagyja a házat, 20 ember figyeli minden lépését. Mindenhol ott vagyunk. Valaki marad a feleségemmel? Igen, Klein úr. Akkor én indulok is. Minden rendben van? Igen. Jó. Azonnal indul. Jó
Ideges? Nem. Vigyázz magadra, jó? Halad végig az utcán. Kiveszi át? Mi a kertészetnél? Már látjuk. Van valami gyanús? Egy autó leparkolt. Most jön egy férfi. Rendőrség, lassan menjen tovább. Az erdő felé. Minden egyes lépését követik. Nincs veszélyben. Nem kell aggódnia. Tudja, a férjem nagyon, nagyon kedvelte azt a lányt. Mindent lezárni. Mindent lezárunk. Vigyétek! Ez Ursula Weimann jegyzetfüzete. Nevek, címek, telefonszámok, mindent vezetett, még az összegeket Igen. is. Igen, rendszerető volt. Egy rendszerető kurva. Hogy került ez magához? A sógörnöm lakásában találtam és elhoztam. Átnéztem és... Eszébe jutott, hogy hasznot húzhatna belőle. Igen. Azokból, akiknek van vaja füle mögött. És akiknek nem számít egy kis pénz. Tisztességes lettem volna. Kitéptem volna a lapot, és elküldtem volna. Minden bizonnyal hiba volt, de nem tudtam ellenállni. Úgy látom, különösebben nem fél. Miért félnék? Egy kis zsarolás miatt? Zsarolás? Számomra maga a gyilkos. A gyilkos? Gondolkozzon már egy kicsit. Ursula felhívta az öcsémet. Nagyon megsérült. Az öcsém egyből engem hívott, nem? Felhivatott. A titkárnőjével, abban a percben, a lakásomon. És én vettem fel a telefont. Mit szól? Igaza van, Stefan. Egy pillanat. Most mit keresel? A Tethe jegyzőkönyvét. Vidd ki! Jöjjön. Mi az? Harry,
Eddig abból a feltételezésből indultunk ki, hogy Ursula Horre az alatt a beszélgetés alatt halt meg, amit a férjével folytatott. Igen. Tehát a telefonnal a kezében. De mit hallottak a telefonban? A sima vonalat. Csak hogy ahhoz, hogy a búgó hangot halljuk, a kagylót előbb vissza kell tenni rendesen a helyére a készülékre. És aztán ismét fel kell venni. Hogy csak most jössz rá? Én is ezt kérdezem. A nő nem a beszélgetés közben halt meg, a gyilkos ütötte agyon, de a halott kezébe adta a telefont. De akkor ki beszélt Horréval? Ki nyögött a telefonba? Mi történt? Kérem, jöjjön velünk és issa ki az irodát. Fáradjon be, Ventasszony. Ventasszony. Jöjjön, hol volt a telefon? Az íróasztalon. Tehát csörgött, maga pedig felvette. Üljön le és tegye azt. Mit hallott? Nyögést. Valaki nyögött. Szörnyű volt hallani. Felismerte a hangot? Nem. Férfi volt vagy nő az illető? Azt nem lehetett megkülönböztetni. Megkérdezte ki az? Igen. Azt kérdeztem, hogy halló, ki beszél, de nem jött válasz. Csak a nyögés? Igen. Csak nyögés. Már épp le akartam tenni, de akkor láttam meg Horre urat az udvaron. Előtte hol volt Horre úr? Délben nem volt az irodában. Megmondta, merre járt? Nem. Gondolom ebédelt. Tehát nem volt itt. Mennyi ideig volt távol délben? Körülbelül egy órát. Megkérném, hogy jöjjön ide. Tehát beívta Horre urat. Ő felvette a kagylót, maga pedig hallotta, hogy a feleségével beszélt. Bizonyára azt feltételezte, hogy az ő nyögését hallotta. Igen. De nem lehetett a felesége Horre úr. Akkorra már meghalt, bár a telefon a kezében volt, csak a vonal hangját lehetett hallani. Tehát kinyögött a telefonban. Menjen be. Mi van? Vallomást tett. Hát akkor nincs értelme hallgatnom. Nem, már tényleg nincs. Mindent elmondtál? Igen, mindent. De magától is szeretném hallani. Tessék, üljön le. Köszönöm. Tehát? Az öcsém bizalmatlan lett. Minden héten kapott pénzt, 1-2000 márkát. Telefonál Düsseldorfba. Az anyósa öregek otthonában él. Nem is tudott róla, hogy a lánya férjhez ment. Majd átkutatta Ursula holmiát, és rátalált. Erre itt? Igen. Már mindent sejtett. Követni kezdte a Pestalozzi Strasséig. És a nő mindent beismert. Akkor elborult az agya. Biztos, hogy nem volt magánál a csalódástól, a dűtől. Mire magához tért, már nem volt mit tenni. Felhívott telefonon és azt mondta: Alfred, megöltem Ursulát. Mit csináljak? Azonnal elindultam oda hozzá. És akkor láttam, mi történt. Magával is végezni akart.
Úgy kétségbe esett. És akkor mutatta meg a jegyzetfüzetet. Próbáltam valami megoldást találni. Figyelj rám! A következőt fogod tenni. Most szépen hazamész, és én is hazamegyek. Majd telefonálok az irodába, de ügyelj rá, hogy ne te vedd fel, vendnek kell felvennie. Én majd nyögök, erre ő odahív téged. Te átveszed a kagylót, és azt mondod. Ursula, te vagy az? Mi történt? Nem értem, mit mondasz. Bajod esett? Hol vagy most? Majd azt mondod, Pestalozzi Strasse, Weimann, 3. emelet. És ne feledd, hogy Wendt asszony lesz a tanúd. Neki kell igazolni, hogy a feleségeddel beszéltél, aki a telefonban halt meg. Ezen múlik minden. Majd szólsz Wendt asszonynak, hogy azonnal hívjon fel, hogy menjek a Pestalozzi Strasse-ra, rögtön utána pedig hívja a rendőrséget és az orvost. És ha mindezt ügyesen végigcsinálod, akkor megússzuk az ügyet. Amiben majdnem igaza is lett. Ha ez nem lett volna. Írta Herbert Reinecker, magyar hangok. Újlaki Dénes, Besenci Árpád, Piros Ildikó, Helyei László, Szatori Dávid, Kovács Patrícia, Fehér Tibor, Áron László, Udvarias Anna, Melis Gábor, Molnár Zsuzsa, Baksa Imre, Adorjáni Bálint, Stern Dániel, Bókai Mária, Nagy Gábor. Zenéjét szerezte Rolf Kühn, fényképezte Rolf Kesztel és Mihály Georg. Magyar szöveg Nagy Gabi, szerkesztő Váradi Kalmár Zsuzsanna, hangmérnök és vágó Traub Gyula, gyártásvezető Kasznárné Nagy Éva, szinkronrendező Rehorovszki Béla. A szinkront a Duna Televízió megbízásából a Viderend Kft. Készítette, produkciós vezető Dudás István. Rendezte Alfred Forer.